Mikor pünkös napja eljött, a tanítványok mindnyájan együtt voltak és imádkoztak. Nagy hirtelen, sebesen zúgó szél támadt az égből, és betöltötte a házat. Csodálkozó szemük előtt kettős tüzes lángnyelvek lobogtak, majd kezdtek különféle nyelveken imádkozni. Akik hallották, azt kérdezték, nem részegek ezek? És lészen azután így szól az Úr, kiöntöm lelkemet minden testre, fiaitok és lányaitok prófétálnak, véneitek álmokat álmodnak, ifjaitok pedig látomásokat látnak, sőt még a szolgákra és szolgálókra is kiöntöm azokban a napokban az én lelkemet. Egy tiszta forrás, élő kút főfakad, nem bortól részegek itt. Szentlélek áradj ki, mint a víz, s a szomjazó igyanak mind. Szent lelked tűz, lángja messze fényli, mint égő fákja felragyog. Petelve örömmel így, szívünk szabadra vár, Úrunk Jézus Krisztus, dicsérünk már. Jézus Krisztus, dicsérünk már. Pünkös napja újra eljött, nagy ünnep vár ma rád. Kupán meg a bűn, remény szeress így, mert megváltód éltél meg, hát hozzá téged is hív. Jézus, téged is hív. Mert Jézus Krisztus által csodák történnek, és csodajeleket mutatok az égen és a földön, vért, tüzet és füstoszlopokat. A nap sötétségé válik, a hold pedig vérré, minek előtte eljön az Úrnak nagy és rettenetes napja. De mindaz, aki segítségül hívja az Úr nevét, megmenekül. Térjetek meg mindnyájan, merítkezzetek be Jézus Krisztus nevére, és elnyeritek a Szentlélek ajándékát. Jézus Krisztus, dicsérünk már! Pünkös napja újra eljött, nagy ünnep vár ma rád. Bánd meg a bűn, remény szeress így, mert megváltód éltél meg, hát hozzá téged is hív. Jézus, téged is hív. Jézus, téged is hív.